Esettanulmányaim során a legnagyobb hatást az gyakorolta rám, amikor egy 2,5 éves kisfiú már se járni, se beszélni nem tudott. Agydaganata volt. Az orvosok lemondtak róla, a szülők viszont nem. Kisfiam 1987. decemberére nagyon súlyos beteg lett. Tumor intrameduláriszt állapítottak meg nála az orvosok, ami egy nagyon súlyos és kilátástalan betegség a gyógyítás szempontjából. Csak a sugárkezelés jöhetett szóba, mert a daganat olyan helyen volt, hogy nem tudták megműteni. Hát kétségbeesve próbáltunk mindenféle gyógymódot keresni ezen felül is, a világon is, és az ismerősi körünket is mozgósítottuk. A barátnőm egyszer csak megjelent 88. januárjában egy nájlonzatba csomagolt gyógynövényel, amit később nyomoztunk ki, hogy a bizonyos Euhorbia hirta nevű növény volt. Pár hónap múlva rohamos javulás következett be a sugárkezeléssel párhuzamosan. A gyermekem, aki nem tudott se járni, a feje balra dőlt, kiegyenesedett a nyaka, elkezdett járni, életvidám lett és kivirult. Mint amikor egy kis növény megkap mindent, ami az élethez szükséges. Korunk egyre inkább a természetes gyógymódok, a természet gyógyszerei felé fordul, és egyre jobban megbecsüljük a holisztikus orvosi gondolkodást. Aki elfogadja a természet segítségét, túljuthat civilizációs nyavajáin. Van, akinek sikerül, és van, akinek nem. Ez a kisfiú megvívta, és megnyerte élete legnagyobb küzdelmét. 10 éve folyamatosan issza, és olyan jó eredményt mutat, amit mi másnak nem tudunk tulajdonítani, mint a tejának, mert más kúrát, gyógyszeres kezelést nem kap, hogy semmiféleképpen nem kockáztatnánk meg a folyamatos fogyasztásnak az abbahagyását. Ő ezt folyamatosan fogja fogyasztani, rajtunk múlik. A keleti oldalán az Egyenlítőtől délre fekszik Zanzibár szigete, mely a Tanzánia Egyesült Köztársaság fennhatósága alá tartozik. A világon fűszerszigetként emlegetett Zanzibáron a lakosok 95%-a bantu néger. Hivatalos nyelvük a szuaheli és az angol. Kedvező trópusi, szubtrópusi éghajlata, a talaj összetétele, valamint az óceán közelsége megteremtette a növényvilág sokszínűségét. A szigetet még nem lepték el a turisták, az idegenforgalmi nagybefektetők. Azt mondják, ez az utolsó földi paradicsomok egyike. A levegője tiszta, a talaja nem szennyezett. A szinte háborítatlan növényvilág között található a mongoróka, mely a szőrös kutyatejfajhoz tartozik. Nagyon sok kutyatejfaj van a világon, ami toxikus, egyedül a mongoróka nem toxikus, tehát nem mérgező, sőt antibiotikus természetes anyagot tartalmaz, mely a szervezetet nem bántja. Daganat és fekélyellenes hatását is kimutatták. A növény annyira közismert és népszerű az őslakosok körében, mint nálunk a kamilla. Antibakteriális, antivirális, antimikrobális, gyulladásgátló, fájdalomcsillapító, görcsoldó, daganat visszafejlesztő, vízelhajtó, gyomor- és bélműködést javító, asztma és légúti panaszokat csökkentő hatásánál fogva alkalmazzák, naponta 1 g mennyiségben, mely 1 kávéskanálnyi mennyiségnek elegendő egészségmegőrzésre, immunerősítésre. Továbbá erős dohányosoknak is javaslom ugyanebben a mennyiségben. A szárított, aprított növényt összerágva egy falat kenyérrel lehet egyszerűen elfogyasztani. Nincs rossz íze, és az előírt gyógyszeres kezelések mellett alkalmazható. Nincs káros, illetve nincs semmilyen mellékhatása. Naponta 2 g mennyiségben gyomor- és bélpanaszok, hasmenés, influenza, vízelhajtás, klimax, vérnyomáscsökkentés, lázcsillapítás, idegrendszeri problémák, pajzsmirigy és cukorbetegség, valamint az aranyér tüneteinek csillapítására, megszüntetésére használják. Naponta 3 g mennyiségben fájdalomcsillapítás, gyomorfekély, hepatitis B, C, prostatagyulladás, hüvelyfertőzés, menstruációs görcsök, epilepsziás görcsök, asztma, szénanátha, légúti panaszok, reumatikus fájdalmak, izületi gyulladás enyhítésére alkalmazzák. Naponta 4 g mennyiségnél kezdődnek a daganatos betegségek kiegészítő kezelése, mellyel a húgyhólyag, emlő, méh, prostata, gyomor, vese, agydaganat és a Hodgkin-kór kezelhető. Naponta 5 g mennyiségben a tüdő és a béldaganat, valamint a bőrrák és a hererák. Naponta 6 g mennyiségben a csontrák, gégerák és az áttétes rák.
Naponta 8 g mennyiségben pedig a leukémia és a HIV vírus kezelhető kiegészítő kezelésként. Ezek a mennyiségek eltérhetnek, ha a daganat nem működik, mellyel bőrfelületi kezelésként rovarcsípések, gyulladásos bőrfelület, reumatikus fájdalmak, külső aranyér, sebek, még a mészájseb is, lábszárfekély és felfekvés okozta fekélyes sebek, valamint szemölcsök, bőrgomba és a melanoma kezelésére alkalmazzák rendkívül hatékonyan.